Szórvány jelenségek Erdély jelene és jövője címmel rendezte meg a határon túli magyar irodalom napjai találkozóját a Vörösmarty Társaság. Megnyitóbb gondolataiban Sebők Melinda a társaság elnöke megerősítette, a magyar nyelv egyetemességének szolgálata és a program alapja a hit, a magyar szép próza és a vers mellett, itthon és a határon túl. Majd előadásában Erdély múltját és jelenét elemezte Babits Mihály az Erdélyi Helikonban megjelent versei által. A Vörösmarty Társaság fontosnak tartotta, hogy folytassa a határon túli magyar irodalom napjai rendezvénysorozatot, tehát ezt a hagyományt tovább ápoljuk, hiszen a határon túli magyar irodalom, a kisebbségi magyar irodalom az egységes magyar kultúra része. Ahogyan Babits az Európai Iság és Regionalizmus esszéjében is megjelöli a céljait, amelyet az Erdélyi Helikon folyóiratban írt, azt mondja, hogy a kisebbségi irodalomnak óvakodni kell a regionalizmustól, és sokkal inkább nemzeti-nemzetközi távlatokat kell nyitni. Bakony István moderátorként úgy fogalmazott, alapvetés, hogy a határon túli magyar irodalom helyzetét, történéseit egy új megközelítésben hitelesen tárják a világ és a magyarok elé. Az összetartozás felelősségét hangsúlyozva úgy fogalmazott, egy ilyen rendezvény a jelenlegi határokon átívelő magyarságtudat kapcsolatát erősíti. Ezek a találkozók azért is fontosak, mert olyan hiányokra hívják fel figyelmet, amelyek léteznek a emlékezésben, hiszen nagyon gyakorta mondhatjuk azt, hiszen nagy életművekkel kapcsolatban is, hogy a feledésbe merülnek mindezek. Eszembe jött Serfődő Simonnak egyik verse, a Feledésbe az emlékmű című verse, ami persze nem erről szól, hanem egy második világháborús kataklizmáról, de én azt hiszem, a felejtés az tényleg nagy úr, és ilyenfajta tanácskozások arra is alkalmasak, hogy ezt az állapotot javítsák. Gödöböz Gábor előadásában visszatekintett a két erdélyi géniusz, Kányádi Sándor és Kovács András Ferenc nagyívű munkásságára. Azt hallotta Rilke, hogy a versekhez, és ezt ajánlom figyelmébe minden irodalmának, irodalommal foglalkozó kritikus embernek is, hogy a költőköz és versekhez csak kizárólag szeretettel lehetünk igazságosak. Tehát szeretni kell a verset, szeretni kell a tárgyat, amivel foglalkozunk, és a kritikus az én szememben ott kezdődik, amikor körültekintően dicsérjük azt, ami dicséretre méltó. Bobori Zoltán, aki a Vörösmarty Társaság elnökeként immáron negyed százada hívta életre a találkozót, megerősítette, kiemelten fontos, és az elmúlt időszak történése is megkövetelik, hogy a társaság folytassa misszióját. Ennek a 25-es szentének legnagyobb eredménye az volt, hogy csodálatos barátságok születtek, és nyugodtan mondhatom, hogy életre szóló barátságok a határon kívülre szorult írókkal, költőkkel, irodalomtörténészekkel. Büszke vagyok rá, és hát nagyon örülök, hogy az idén megrendezhetjük ezt a találkozót, és hát szeretném, hogyha folytatódna. A kétnapos rendezvényen a résztvevők teljesítették küldetésüket, a magyar nyelv egyetemességének szolgálatát, hitet tettek a magyar szép próza és a vers fontossága mellett itthon és a határon túl, és egy új megközelítésben hitelesen tárták ezt a nyilvánosság elé.